Az Apple épp most adta ki az iOS 26.5-ös verzióját. És ezek azok a dolgok, amiket a legtöbb ember teljesen figyelmen kívül hagy. Mostantól hirdetéseket láthatsz az Apple térképekben. Igen, a szponzorált vállalkozások most már megjelenhetnek a keresésekben és az ajánlott helyeken is. Az Apple viszont azt állítja, hogy az adatok az iPhone-on maradnak. Új Pride háttérkép jelent meg animációval a zárolási képernyő és a főképernyő között, és akár 12 egyedi színt is beállíthatsz. Az emlékeztetők végre okosabbak lettek. Holnap reggel helyett most már pontosabb időpontokat fogsz látni. És egy nagy dolog az Android és az iPhone számára. Az RCS üzenetek mostantól végponttól végpontig terjedő titkosítást kaptak, így az Android és iPhone közötti üzenetek biztonságosabbak lesznek. És még egy apró, de fontos dolog. Ha USB-C-n keresztül csatlakoztatsz egy kiegészítőt, például billentyűzetet, az iPhone mostantól automatikusan kezeli a Bluetooth kapcsolatot is. Neked melyik változás tetszik a legjobban? Írd meg nekünk Kongende!